ami csomagot fogunk kibontani. Ja. A futár kicsit megszaggatta mindkét oldalt. Várjál, melyik oldalt? Hol vagy? Ez oldalt is. Itt is látjátok, ott van a szikszalaj. Na akkor bontjuk ki! Jaj, de jó. Aha. Jó van egy. Aha. Ez kötve nekem. Nem szükséges most. És akkor itt van nekünk a napi csomagunk, ami kell. Ez nem kell. Goodbye. Bye bye. Te nem akarsz bejönni a képbe? Jaszta! Segítsek? Nem kell. Jaj, de szépek már most látom. Na, azt mondja, ez ilyen horgászos felszerelésre. Akkor azt mondja, hogy van úszó. Nagyon fontos. Szép nagyobb. Még. Van még úszó. Ezek ilyen vékonyabbak, ezek. Vékonyok? Igen. Akkor azt mondja, hogy Na ez mi? ezt tudom mi lesz. Na? Ez lesz a... Igen. Nem látjátok. Ott van. Ja, elektromos kapásjelző. Jaj, és itt van a... Ja. Itt van a botunk. Ez ilyen tolméretű bot. Igen. Kimondtam én neked? Nem kell. Menjünk tovább, azt majd a végén. Majd a végén Neki. végén összeszereljük, és meg... Jó. Ez ilyen kis doboz lesz. Azt nincs meg. Szerintem szerintem van egy tippem, hogy ez minek. És nem jó tippeltem. Ez úszóra való. Az a kell. Azt már most kivontam, nem akarom nézni. Igen, ez az. Ez úszó végére kell. Nem ez, hanem ilyenféle úszó végére kell, mert ott van olyan izé, és arra kell fölrakni, és úgy lehet rárakni majd a zsinegre. Na. Ja, várjál, szemetek azok oda. Nem, mert kötözködik velem. Na ez mi? Hoppá, ez mi? Várjál, ezt szerintem nem is horgászok. Ne nézzél már, eltakarod arra. De várjál, ezt ide kell rakni ezt is. Ez mi? Mi? Szerintem ez nem horgászok. Tisztesség. Hát ez szerintem ez nem a még. Hát ez nem a még. Jó, Nem kié? Na szóval, következő. Ez mi? Jaj, stopper. Ja. Nagyon jó. Ja. 300 darab. Jó lesz. Következő. Ez a zsineg lesz, mondjuk. Én benéztem, mert ezen is van zsineg. Ott van rajta. De én rendeltem erőset. Szóval igazából... Ez nem tudom, hogy mennyi ez igazából semmi más. Zsineg. Unboxing. Ilyesem már. Hát igazából ennyi erős zsineg. Azt hiszem 4 kg-ot bír. Ja, de akkor 8 kilósat pontja az beszakítja. Ennyi volt? Nem, még vannak itt dolgok. Ezek itt nekem a forgó kapcsaim. Azt mondja, hogy... És akkor az utolsó termék az... Kérem szépen, ólom. Ugye hozzá. Igen. Nagyon szükséges. És főleg majd ezekhez kell. És úgy tűnik, hogy a csomagunk is örült. Na. És akkor most csőztük. Ja. Hát kibontogatjuk őket. Ja. Inkább majd először csak azt rakjuk össze, a többit ne bontjuk ki majd. Hát igazából a botot megnézzük. Botot kinyitjuk. Kinyitjuk és összerakjuk. Jaj. Tessék. Így vagy. Jaj. Jaj.
Jó van. Ne piszkálhatod, ide. Na. Nem. Nem is olyan rossz. Nem is. Ahhoz képest, hogy Összerakjuk először a orsót. Nem akarom nézni, hogy milyen. Úgy látom, az 2 irányba is felrakható, szóval jobb kézre. Mármint arra gondolok, hogy ha fogod a botot, akkor innen is tudod tekerni. Jobb kézzel. Most ha fogod a botot, és átrakod a másik oldalra, akkor tudod bal kézzel is. de neked melyik kell? Nekem a bal kezesre. Amúgy nem is olyan rossz a pörgése. Na, pont mellé csináltad. Mi? Pont itt látszol. Nem volt benne. De azért nem hallják a hangját. Jaj, pittes víz. Akkor ezt már fel is csavarjuk. Botot nem ki mert nyitni, azt én akarom. Jó, itt. Ezt hogy kell kinyitni? Ez igazából ezt a orsót, ezt be is lehet hajtani, mindjárt meg is mutatom. Mire gondolok. Hogy nem hajtható be? Nem hiszem. De Ja. így be lehet hajtani, akarja. Akkor összerakható. Igen, összerakható, meg ha benyomjátok nagyon erősen, akkor vissza is lehet. Fordítva fogom. Na lássuk a botot. Hát igazából Nem nagy. nem nagy, hát igazából kb. 20 cm. Botokat. És itt van a bot. Kupak. Oda. Hoppá! Hoppá. Mit szerzett neked a bátyja? Mit a bátyja? Így, hoppa. Hát jó van, azért nem a világ leghosszabb horgászbotja, arra Maximum 2 méter sincs a bot. lehet. De igazából kb. Ekkora. Szóval Egy méter. Egy és fél. hát, inkább egynek mondanám, de Ja. Ezek most mit szeretnék ott ezek a kicsi? hát szerinted hova rakjuk az oszlót? Ja. Itt vannak. Mint az a érdekes, hogy nem kaptunk hozzá a paktot. Mit? Megobbító paktot. Amikor ilyen megobbító, mindig, úgy sem érted. Ó, tesó, azt meddig kell föltekerni, hogy beleférjen. Így. Szépen visszatekerjük. Mennyire? Így. Rá van erősítve. És kész is van a horgászhatunk. Amúgy nem is olyan rossz. Oda izéltem majd oda. Kérnát. Felrakni. Kérna vagy te hűnek? Akkor is himeg. Himag. Amúgy egész jó. De egy baj van benne, hogy itt, ez ugye most át van hajtva, hogy be lehessen dobni. Csak a rendes horgászbotoknak, hogyha itt megtekered nagyon erősen, vagy nem annyira erősen, akkor ez visszapattan általában. De ennél vissza kell hajtani. De aki nagyon ügyes horgász, azt tudja megcsinálni, szóval. Amúgy meg nem is olyan rossz. Szóval amúgy ja. Hát tényleg nem valami nagyon hosszú horgászbot, de ilyen smetizése jó. Ja. Mini tudod el. Az agyvára kimészesztünk. De majd nagyon jó, mert ha lássátok, ilyen jó kis mintás. Az nagyon jól néz ki. Bármit mintás. Nagyon jó mintája van. Egy bajom van, hogy a orsó, hát ez forgós. Forgós egy orsó. Mutasd, hogy. Hát, hogy forog. Látjátok, forog. Visszafelé nem tekerhető. Amúgy nem is olyan rossz. Nem annyira hajlódik, de hát igazából igazából ennyire tud hajolni, nem a legjobb. Ez a safety, különben eltörik. Na, innen most kézzel kettőt érni.
Megfogod, bedobod, vagy belendíted. Jó van. A zsineget felszínbe cserélünk. Nem az elektromosabb. Nekem arra nem. Jó, ez mi jó? Ja, Szóval ennyi volt ez a videó. Nagyon jó volt. Hát, majd láttok azért horgászós videókat is. De egyelőre ennyi volt. Na, császtok!